Szövetség minden tagját üdvözlöm, Kárlasz vagyok, és mostában nem nagyon volt videó, viszont a harmadik résznek a bemutatója a Darksidersnek eszembe jutott, hogy még a kettőt nem játszottuk végig. Úgyhogy szerintem vágjunk is bele, igazából új játékot indítunk, és meglátjuk, hogy jó öreg Halálnak a történetét. És most elég sok duma lesz, úgyhogy ezt most kicsit így végig fogjuk There can be no life without order. Good, evil, darkness, light. There must be balance in the universe. Such is the decree of the Charred Council, an ancient body charged by the Creator to preserve the very fabric of existence. But the balance has been broken. Even now, Earth smolders in ruin, fallen to the demon lords, and the Destroyer carves a new kingdom amongst his mighty chosen. Some say the Horseman War triggered the apocalypse, that he rode to Earth unbidden and doomed all of mankind. But what of the other horsemen? Fearless enforcers of the Council's will. What of fury, strife, and death? To know those names, you must first know another. Nephilim, cursed union of angel and demon. The Nephilim had countless realms to serve and burned them to ash. But 4 amongst them grew weary of the slaughter and feared their conquest would imperil the balance. And so a truce was made. The 4 would serve the Council in exchange for unimaginable power. Thus were the dreaded horsemen formed, and the riders' first task was to purge their own brethren from creation, to annihilate the Nephilim and destroy their souls. Let us now cast our gaze to one amongst the 4, not War, who lies chained at the Council's feet, professing his innocence, but one who would save his brother above all else. He has many names: Kinslayer, Executioner, Death. Igazából jó és gonosz harca, illetve a Nephilim faj, amiben tartozik a 4 lovas, és elég sok birodalmat megöltek. Mivel ők angyalok és démonok leszármazottak. Death swore that he would resurrect humanity. És az első feladatok az volt tanács által, hogy elpusztítsák az egész fajt. And so Death rode forth into the icy veil to find the keeper of secrets. Zenéje az nagyon jó. Úgyhogy most a titkok őrzőjéhez megyünk, hogy jóformán visszacsináljuk azt a hibát, amit elvileg Warra fogtak, hogy ő miatt halt ki az emberiség. És ezért is indult el Halál. És már itt alapból velünk van a látogassunk. És itt nem úgy van, hogy van egy Watcher, tehát ilyen szellem, mint mondjuk Warnál, hanem egy valja van Halálnak, és ő mutatja meg, hogy merre kell menni. Egyébként egy király része. Annyit azért el tudok mondani, hogy Halál eléggé gyors, és eléggé erős, de leginkább az, hogy gyors. De gyorsabb, mint hogy például War harcolt. Igen, visszaütünk, elrúgunk, és fókuszálni tudunk. És a kitérés, igen. Tehát látjátok, maga
mozgás stílusa is más. És elvegyünk a fókuszával, nem biztos, hogy jó. Jó, így együtt mozogtak. Mindjárt ott van a csapásokra. Mert azt lehet, hogy ennyire nem halljátok. Ha még nem zavart titeket, akkor igazából majd úgy is jelzitek nekem. Zenére annyira nem akarok tenni, mert ez mégiscsak olyan, hogy hát egy tiltő majd a YouTube, úgyhogy és van másodlagos fegyverek. Természetesen, mint az előző részben is volt. És igen. Hát az első részen igazából a kaszák. Mint ahogy ezt várhatjuk mondjuk Haláltól. Hogy inkább kaszával nyomja. Egyébként baromi jól ki van dolgozva ez a része például a játéknak mondjuk a titkoközőjéhez. A karakter meg zseniális. Nem a varjú, de vagy úgy is mindjárt találkozunk az örökben. Csak muszáj most elintézni. És persze tudunk úgy futni falakon, mint a megszokhattuk a részletásával. Ezt fújítanak. Hogy néztem egyébként a harmadik részben, inkább visszatérnek ahhoz a stílushoz, mint az első részben, tehát igazából a lelkeket fogjuk használni, és akkor majd felhasználni különböző fejlesztésekhez. Tehát a különböző képességeihez majd Fury-nak. És egyébként ott volt az öreg. Most egy pillanatra látok mondani. Én megszoktam, hogy más játékoknál a nagyütés az meg a nagyütés, hogy a rosszal csinálom, hogy a kontrollerren játszom. És ez köszönhető annak, hogy meg itt elkezdtem forránnerezni, és aztán természetesen is levegőbe őket. Csak felvesszük. Legtöbb ilyen tárgyat csak felveszem, mert később meg lesz lehetőség arra, hogy akár eladjuk, vagy betörni. Más fegyvert annak a tulajdonságaival fejleszteni.
a kockázat benne van abban, hogy minden ilyen 600 rendesen kapom. Hát ez csak eldakul. Ezt is. Ilyen falakon fel lehet mászni. Ahogy itt a szerkezőségben. Itt van. Hello! Hozzád jövünk! Lehet, hogy használni kellene egy gyújtat. És az első boss fight. Yes! Későbbi egyébként ez lesz a teljes bedobásos formáját, de majd úgy is fogjuk látni, hogy néz ki. Egyébként te végül. Vornál kicsit ilyen démonszerű, ő tipikusan ez a kaszás lehet csukja és Jódinára néztem meg ezt, hogy angolajak. Folyamatosan nyomvassza persze ránk az épületet. Nem igazán akarja, hogy ideje jön. Igen. Ezt hangsúlyozzandó, hogy menjünk innen. Még nem is csodálom egyébként. De majd úgyis mindjárt látni fogjátok, hogy miért nem akarja igazán, hogy jó ezek. Hogy van a felhasználás? Akkor ezt nem felveszünk, hanem felveszünk. Mivel hangsúlyozom, normályan játszunk, annyiszor nem fogjuk használni a gyógyítalokat, csak ha nagyon nagy gáz lesz.
viszonylag még. Emlékszem arra, hogy volt a játékban a dolog, meg egyébként is így. Jó, hogyha van, de nem mindig kell felhasználni. És meg is érkeztünk. Ezért felhívnám a figyelmet, hogy mennyire durván néz ki ez a körbeforgó cucc. Nem is tudom, hogy ez mit akarna egyébként ábrázolni ezen a területen, de... Amik I helped you once before, horseman. Look at me now. How I curse that day. How I curse you. Careful, Crowfather. I'm not here to put you out of your misery. Not yet. I know why you've come. Your brother, the one called War, he's been imprisoned by the Charred Council and awaits their judgment for dooming the Earth, for mankind's extinction. Why should I care about your brother's fate? Because you know the truth. Your secrets can save him. The Council will condemn War, strip him of power, let him rot in oblivion, to hide the truth. My secrets cannot prove his innocence, horseman. No, but they can help me to erase the crime. Bring mankind back from extinction. Madness. If it's madness, then who better to show me the way? Should a way exist, you will find it here. The tree of life. Az életfája. Let me pass. Not yet. That which you gave me, you will take it back. In exchange for its secrets, you agreed to keep the amulet. Titkokért fogadta el egyébként az The voices, they curse and threaten without end. They cry to return. You must destroy it. I cannot. You annihilated their flesh. Why do you guard their souls? Open the portal. You will not pass while I nem live. engedd át, amíg ő... So be it. Here your brethren are trapped in eternal torment. Do you wish to join them? And what of War? Would you kill your brother to save your precious balance? He is innocent. Are you so Megoldnánk az certain? egyensúlyt azért, hogy ha az lenne az ára, hogy megöljük a testvérünket, és Halál erre azt mondta, hogy ő ártatlan. Most meglátjuk. Az elsőt megkaptuk. Másodikat is. Igen, ez a baj, hogy... Hogy azért kemény minden még nem is az igazi harcúzni. Hopp, megvan.
Annyira jól néz ki ez a része. De még lesz nekem milyen durván harcos. És ott van az öreg. Nyisd ki a portát. Azért szerencsétlen rendes. Open up the portal. Baj, hogy látod, hogy érzem, hogyha... Your secrets die with you. Old fool. Igen. My secrets, but not yours. Úgyhogy megvan vele. De a miénk viszont nem. Ez nem, hogy utolsó ilyen dolog, amit csinálnak. Zöveg, hogy az amuletet színelkül most megvannak. Itt alkalmazzák. Ne felül lelkeket. Úgyhogy, ja. Fontos egyébként. The uncountable worlds of our universe swirl in an endless abyss. Many worlds ravaged by time or conflict are swallowed by the abyss, returned to the nothingness from which they were formed. But others linger for eternity on the brink of annihilation, that creation might be balanced with destruction. And in the final moment of battle, death was banished to one such world in the autumn of its life, yet not far from the edge of darkness. Had death been sent to his doom, that answer would be found in the horseman's future and in his past. Veszélybe küldette vajon az öreg. Be still, horseman. You are wounded. Don't touch me. Your arrival here is a bad omen. Sorry. Yes. It troubles me greatly. Old one, there's more trouble ahead if you don't start making sense. Where is the tree of life? Life. This world is dying, lad. Choking on chaos and corruption. We can do little to stop it. Soon, the great tree too shall perish, and with it, the last of my people. Is that not what brought you here, Pale Rider? I seek the tree. Your chaos and corruption don't concern me. Viszont mi érdekel? It seems that they do concern. És ezt mondja az öreg. Lehet, hogy mi ezzel harcol nem akarunk foglalkozni. Ez nem vagyunk át, vagy az át megtörténni a lecső. But this corruption can't be beaten with a blade. Seek out the Forged Sister. Ask her about the fire of the mountain. Help her, and she will help you reach the tree. As for me, I must return to my work. And who are you to command a rider? I am a maker, older than even the Charred Council. These hands have laid the foundations for many worlds, but that was long ago. And now they but hardly know the touch of stone. Amiben bele tartozott Ultén is, ha emlékeztek az első részből, a fekete pöröly. Are you not curious as to why I seek the tree? I would not presume to question one of the four, but yes, tell me. I must restore humanity, to redeem war.
Heaven and hell battle upon the shattered earth. All creation trembles, and at the center of it all stands your brother. He is innocent. I never said he wasn't. The tree holds power over life and death. If you would resurrect humanity, then you are headed in the right direction. Be warned. A dark presence dwells now within the tree, and the path is barred by corruption. May the makers forge light your way. Na! Első szintlépés. Amit meg tudunk itt nyitni. Természetesen itt több menüpont is van. Teleport / illetve a nekromancia. Szerintem inkább a hírnök fát fogjuk fejleszteni. És ott is egyébként vannak elég szép számmal olyanok, amik elég jól lehet használni. És ezt szerintem be is rakjuk. Illetve... igen. Ó, így lehet előhozni. És beállítjuk LBX-re. Tehát LBX. És ez a teleportás. Yes. Hol van a kesztyű? Vagy ezt automatikusan most összeszedtem? Mindegy, itt van egy láda. Ki a dolgokat. Legyenek egy ilyen 2 ilyen szellemkéz, és akkor az így szétszedi. A zenéje az mindig jó. Lászlót nem lehet előre küldeni. Ez a jó, hogyha így elakad az ember, akkor elég, hogyha Dustot szólítja. Csak mondja, hogy ideje, hogy te találj valamit. Úgyhogy Dust, mit látsz? De itt van már előttünk jár. Kis madárkány. Tristan. Sokan nem élnek itt egyébként. Kovács testvérek persze. És itt van harcos. Ittől majd tudunk tanulni új dolgokat. Illetve the Reaper. kis lehetőt It's about time you came. The makers are dying, and our realm. We few are all that remain. A warrior's life is never easy, old one. Aye, not easy, but simple. I always saw my end with blade in hand, a field of enemy dead before me. And what glorious end awaits you hiding behind these gates? You cannot fight corruption, nor can you harm it. You can only kill those at every blow I strike against corruption. Muse on that, Rider, before you mark me as a coward. Mindig is harcolni akartam egy... I can end your troubles, Maker. Well, you're welcome to Csak try. megmutatom, hogy This első blade is more ancient than próbálkozásnál you, Rider, and taller to igazából boot. I will break it, and you, Sok esélyt down to nincsen. size. I'm surprised you brought this far. elég messze a kiegyítés. Hey, you're fast on your feet, but you're slow. Bizony jó öreg. Show me what you've got. Csak érdekesség. Lehetne vele küzdeni akkor most is.
csak elég nekiegítés és véget ér, mert jóformán az egész életét leítom. Ha viszont most véletlenül mégis sikerül levenni, az én is így gondolom. Az a lényeg, hogy mindent közelőre kell lenni. Come on! Show me what you've got! És megtörtént az amit mondtam, sajnos elkapott ennél a vezetésénél. De lehet tőle tanulni egyébként mozdulatokat, és újra ki lehet hívni, akkor viszont ad majd egy mellékküldetést. Egy ilyen ingyen. You might want to stretch before you try that one. Többihez viszont nincsen elég aranyunk. Úgyhogy szerintem és mindjárt tovább. Csak ezekkel a mindig a dobozokat szét kell törni, mert elég jó dolgokat lehet visszahozni. Nem akarlak kihívni, csak véletlenül jutottam felé. Jó? Tehát amit most tanultunk meg, az a előző és ez. Elég menő, nem? Na, álljál. Ja, álljálnak fogják. Maker's beard. The rumors are true. A horseman in the Forge lands. The name's Alia, and that's my brother Valis. We are the keepers of this forge. Though I reckon that means less now than once it did. This is a Maker's Forge? Nay, the Maker's Forge is lost to us, silenced by the hands of corruption. But in its depths we once crafted the dark towers there and the cities of heaven. Now you make trinkets? And you, one of the four, now seek the aid of the Makers? I guess we've all fallen from high places. We came here seeking the tree, and your elder speaks of fire. What is it? Aye, the fire of the mountain, the Stonefather's blood. It once flowed into our forge, as did the tears. Both imbued our craft with incredible power, the heart and the soul of stone. But corruption has taken them, and now our forge... Why does this concern me? The way to the tree is lost, barred by restore our forge. I don't follow your... We are makers, not warriors. But we are not without our weapons. Before the forge was lost, we crafted a mighty... But to awaken him requires a maker's key. And we need our forge to craft one. Will you help us? What is this cauldron? A temple built in the shadow of Stonefather's Peak. There the fire of the mountain was harnessed, right east of town, right through the charred pass, and towards the cindery peak of the Stonefather. There you will find the cauldron. Man of no words, your brother. But hardly silent. His voice is the ring of the hammer and the roar of the white flame. Yes, he works while you talk. I may have need of a blade. Is your need greater than ours, horse? We fight for the survival of our realm and our kin. Prove worthy. And mayhaps we can do business. Beleüzletelni. Még helyre nem állítjuk a... Hát jó fonalán a hegyszínűt. Tehát, hogy újra jöjjön láva műhelyre. És itt van a másik emberke, aki tél a sámán. Vele viszont már rögtön az elejétől tudunk üzletelni. Hát leginkább
It is no use. Nincs semmi értelme. De hogy nem. We've been awaiting your arrival, horseman. Your shadow has long hovered over this realm. Many know the Reaper, Old One, but I don't know you. We are the builders of this world, but corruption seethes at its heart and destroys in days what we shaped over eons. Adar does his best to soothe our pain, but our souls yearn for only one comfort, death. We are without hope. Tell me, shaman, what is corruption? I only know what I fear it to be. That corruption is hate given life, and that hate does not come but from ourselves. Tell me more about the Tree of Life. The forest around the tree has been corrupted. It hungers. You cannot reach the tree, not with breath still in you. The path of a brother troubles you. It is your past, but also your future. Pardon of the horseman. Moira, the maker shaman, gave you a pardon. The path of a brother. Stone, wood, iron. These are the gifts of the makers. You despair, Old One, and yet... I am a shaman, bound to this task. We are as the vast circle, everlasting. I cannot stop it, nor can I stop you. Horseman, do you ever doubt your future? No. So one like yours, that is a long... How is that your... Only that... What do you expect? Somewhere in the Forge Lands. I rarely leave. There are new talismans for you to browse. Feltétlenül kellene nekünk ezzel így foglalkozni. Itt vannak ugyebár a különböző potionok, itt vannak a különböző talizmánok, de majd... Horseman, good luck. Köszi. Tehát elmondta nekünk egyébként a sámán, hogy a különböző nyersanyagok, amik kellenek ehhez a mellékküldetéshez, ezt úgy tudjuk megszerezni, ha az utolsó itt élő emberkével, Kánnal beszélünk. Ő pedig útba igazít minket, hogy mit hol találunk. Valamelyik ötök kinyitja nekem ezt a kaput, mert dolgom van arra. Horseman, you'll find not that way, but Do what you must for your kin, Old One. Így van. For mine, I ride to the cauldron. Well, if you fancy your corruption waist deep, you know there's a reason this gate is here. But then, who is friend to death? Have you wisdom to share, or was it long since knocked loose? Wisdom ain't like teeth. I've enough to stay clear of the cauldron. The ancients filled it, but one so clever as yourself will sure. Máshogy nem tudtunk volna kiépni a beszélgetésből. Ez így mekkora ez a kapu? És nem az, hogy így szétnyílna, hanem egy ilyen gyűrű. Az egész, hogy egy ilyen lemez. Köszönöm. Farewell for now. Köszönöm, Eidár. Majd visszatérek. Szóval. A küldetésünk. Itt vagyunk most. Így néz ki egyébként a térkép. És nekünk nem a nokhoz kell mennünk, hanem és a fjord. Erre van a fa. Nekünk pedig a Weeping Keg, és valahol itt a Baineswood környékén. Itt van. Ez kell nekünk. Hát egy útot meg kell tennünk. Itt van. Menjünk is. Hála Istennek van lovunk. Úgyhogy ez teljesen jó. És meglátjuk, hogy mi blokkolja az utat. A fa felé. Igen. Sauronnak egy kisöccse. Sauron kisöccse. Mit szóltak hozzá?
És akkor mehetünk is. Most valószínűleg azért így gyorsan átférni a dolgokon. Mert annyira nem akarom elhúzni a dolgokat. Épp eleget fogunk majd majdnem, hogy bolyongani ott a koldrumba. Viszont egy valaki még van itt, akit akarok mutatni, ugyanis ő mint szereplő így kicsit visszatér, de annyira itt kevesebb szerepe van. Greetings, horseman, and welcome. I've been Vulgrim. Not so he... Do you know that I'm not here by I merely... I carry things. Go on. Take a Itt is egyébként áruló You won't be dolgokat, disappointed. de Fresh merchandise. itt igazából ládákat lehet venni, another amikor time. Until there are... kapunk If you... valami And más. so will be. És ad nekünk egy küldetést, hogy az első fejezetét a holtak könyvének gyűjtsük össze, mi ebbe a világban találhatunk meg. Nem ilyen meleg küldetésekkel nem fogunk foglalkozni feltétlenül a így játszásunk alatt, csak hogyha szeretnétek. És épp elég hosszú ezzel is fárasszal titeket szerintem. Itt vannak közben a kis gólemek, itt lehet hallani, hogy mászkálnak. Na jó, lehet nem vagyunk ebben. Yes. Csima. Ezt akarom megnézni, hogy most váltottunk is-e egyáltalán cuccok között. Igen, ez van berakva. Meg ez, jó. I have to go alone. I have to go alone. Hopp. Elvasztam. Később volt. Pedig lehet visszagyenne. Igazán érdekel, srácok. Ne üldözzenek. Lesz lehetőség arra, hogy
gyors utazásba vissza kerüljük erre oda ágyához. És itt van na, leesek. És nem az van. The tales be true. A rider has come to the realm. Not another one. You're the Nephilim, the one they call Death. How did you get here? Took a wrong turn. It appears I'm stranded here with the rest of you. If you seek the cauldron, you should know that it fell to corruption fair long ago. I can still feel the... I'll take my chances. You're different than the others. Less pop. As you will. Matters not to me. Why not restore the fire yourself? You look capable enough. Perhaps you can find a way. No. I'll wait here and... Your shaman has offered me a tap. You'd be wise to accept then. Where do I find stalkers? You'll find stalkers prowling the cauldron. Say, Yes, I might. Kér egy szívességet. perhaps. Well, if it ain't... Dish. Yes. Well, it Jó, has akkor már egy sentimental ilyen value. If you find it, plakettet I'll kell make it worth your while. visszaszerezni. De úgyis oda bent vagyunk, úgyhogy ez volt. Ó, ennek jobb a sebzése, mint most nekünk lesz. Le van zárva az egész, tehát majd újra kinyitjuk ezt a nagy zárat, és utána újra fog folyni a lába a új helyben. Aztán. Jó. Dust. What do you see? Rendben. Itt már automatikusan csinálom az első részét. Bemutatni ezt a dolgot. És a következő lába. Defense csökkenti az előtt, csak felvesszük. Ne! Hát miért kellett? Utána van keresztül. Akkor viszont eltalálnak. Vagy.
És nem probléma az, hogy leütnek a lávában, de baj. Ez a baj, ha fókuszál az ember, nem át van erre. Aj, mit csinálnak? Azt mondtam, hogy hát én tudom, hogy videóval van. Ezt képes megcsinálni az ilyen marhaságokat. Még ez annyira nem biztos. Nem, mi holder kulcsokat keresünk, hanem simán. Hatalmas kulcsokat. Szávasz. Ezek már mások. Ez a defense-re ad, úgyhogy ez már is felrakjuk rá. Maradt még el valami? Itt találjuk meg igazából az első összetevőt, a nagy tehergő, vagy itt igazából tudjuk azt csinálni, hogy többet sebezzem, és valamennyit gyógyítson rajtunk, tehát hogy 2-es szintű legyen ez, vagy akit elkapunk ezzel a képességgel, az még lángoljon is, vagy amit be akarok nektek mutatni, ez a képesség a nekromancia.
tudjuk állítani, mondjuk 3. LB és bizony. Na akkor ezt megmutatom. Ez a másodlagos fegyver. Ez a köző. Ez mindenképpen. Ide. És akkor vissza oda, ahol kellett a kulcs. Az érméket persze fel lehet használni. Na. Ilyen nagyon gyorsan lehet így vele szétkapni. Nem rossz, de majd későbbiekben azért lesz ennél jobb másodlagos fegyver. Érdekes, hogy olyan hangot ad ki, mint ha egy nagy haladvány lenne, de értelemszerűen, hogyha az ember odafigyel, akkor látja, hogy defense 16, jó. Másik fontos dolog, ez itt, és erre kell mennünk. Tehát nem hiába jöttünk ide be. Nincsen. Jó. Ez mi? Még gyorsabb. Megérkeztünk, és ideig.
Olyan örülök. Nem adta be egyből a képességet. Egyébként folyamatosan szétrúgtuk. Itt van egyébként a voltak keményebb, most elmondom ezt látni. Tehát egyébként így néznek ki. Opcionális. Tehát nem biztos, hogy ezzel fogunk leszűrni. Csak is. És ezt robbantjuk innen. Milyen durván néznek ki ezek a karmok, mi? Szóval... ezt azért fogom tenni. Egy ilyes. És... ebbe az irányba. Igen, így lehet lökni rajta. Ezt ki tudjuk hozni. És igen, azt mondja rendszer, hogy gyakorlatilag ezeket a gömböket, akkor igazából a robbanó gömb kell. Most így jönnek, kiszedtük ezt. Következő csontkulcs. És visszamehetünk. És akkor itt kell érdekelni. Ugyanis most megmutatja, hogy mi az, amit így felemelünk. De egyből nem tudunk ráugrani, mert elvesz elég sok. Szépen megvárjuk a... Time is of the essence. Így van. Halál is azt mondja, hogy az időszítés a legfontosabb. Lehet itt hallani, hogy kattog a közt. Meg visszaemel.
Most vissza. Egyébként ott van Kárnak a plakettje. Aki esetleg meg akarja csinálni. Jó céloztunk be a dolgot. Ez lehet, hogy vissza is megy. Igen. Jó. Nagyon jó. Váltjuk is már. Másik az meg leesett, ahogy néztem. Vissza. Akkor így tovább haladni. Csak. Erre a ládán emlékeztem. Itt van fent persze a kapcsoló. Plakettje. Boss incoming. Bele. Megint elkapott. Hogy is sütötték.
Legutóbb, amikor játszottam, nem tudod, igen, hagyd abba! Majd elmondja. Következő végül. Dark Avenger. 5-ös szint kell hozzá. Oké. Van. Azért lesz mit így eladni, meg akár betörni, hogy azzal módosítsuk a fegyverünket. Nézzük ezt. Amúgy faszán néz ki. Jó. Beszélünk még Kárnál, azért megyünk itt a főbejáraton. Mert végeztünk a küldetésével. Még elmondhatja, hogy hol van a következő alapanyag. How did you... No, doesn't matter. You have done what you must take the good news to Alya as soon as you can. I found that dish you wanted. You're a good man. Much more so than your name would imply. I'm in your debt. What is Mordant due?
Mordant dew is the venom those stingers get you with if you let them too close. You'll find them in Drenchfort. Walk softly, though. Those stings are nasty. Na. Hát elmondta nekünk a fontosabb dolgokat. Úgyhogy nekünk Tristonba kell menni gyors utazással. Beszélünk Káljával, elmondja, hogy mi a következő dolgunk. És onnan fogjuk folytatni. És látjátok, már ismét van itt láva. Úgyhogy ha meg lesz a víz is, akkor már tudnak teljes erőbedomással dolgozni. Szia! Horsemen! The fire of the mountain flows again. Yes, freed by my hand. And Karn. Karn? That pup? He hasn't a clue. And yet, the forge burns once more. You know what awaits you, Ryder. To finish this, you must restore the tears. I'm not your errand boy, maker. Aye, but our fates are now yoked. Help us, and we will help you. In the meantime, take this. It might be of use. Ooh, yes. Redemption. Strife-nak az egyik pisztolya. This pistol. It belongs to my brother, Strife. How came it here? I cannot say, but there are other goods you may barter for now as well. Restore the tears, then return to me. You said there were two things that powered your forge, fire and tears. Yes, fire to wake the earth, and tears to calm it. Both gifts of the Stone Father. And fire will not be enough. Nay, we require both. Where can I find the tears? Where might I find the tears of the mountain? To the west, past the fjord and into the Drenchfort, you will find the tears within. Oh, browse around. We have new items. És itt vannak új dolgok. Szintlépés, azt, hogy megcsináljuk. Legyen ez erősebb. Na srácok, ennyi lett volna. Ki kell várni, amíg újra töltődik. Remélem, hogy tetszett ez az első videó a Darksiders 2-ről. Ha így volt, akkor mindenképpen lájkoljátok. Ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornára. És a folytatásban akkor a Könnyek hegyéhez fogunk elmenni. És akkor helyreállítjuk az alkotóknak a műhelyét. Addig is legközelebbi találkozásig. Sziasztok!